Szia, Nagy Zsolt vagyok ismét, Vitakin Kft-től, és ma egy gyógynövényt, az asvagandát hoztam el neked, és több témában is fogunk most ezzel a növényel foglalkozni. A mai napon arra gondoltam, hogy a szellemi teljesítőképességet, a reakcióidőnek a csökkenését mutatnám be neked, hogy hogyan lehet ezzel megváltoztatni, illetve pedig azt, hogy hogyan hat ki a fizikai teljesítőképességre, és egyébként azzal egyetemben, mondjuk az asvaganda fogyasztása mellett mennyivel nagyobb mondjuk a zsírvesztés egy ilyen fizikai munka mellett. De egyébként az asvaganda az nagyon-nagyon sok mindenre jó. Indiai ginzengként is szokták hívni ezt a kis növénykét, hiszen nagyon-nagyon széles spektrumban segít az emberi szervezetnek, az előbb felsoroltakon kívül például a szexuális funkcióknak a javításában férfiaknál is és nőknél is, aztán ezen kívül ugye a pajzsmirigyre kihat, akkor a fájdalomtűrő képességet is lehetett egyébként vele növelni, mondjuk ezzel nem biztos, hogy fogunk foglalkozni ezekben a filmekben, de például a fáradtságot lehetett vele csökkenteni, meg a pihentető alvást. A pihentető alvásra azért nem fogok kitérni egy filmben sem, mert egy nagyon-nagyon speciális kivonatát méghozzá nagyon nagy dózisban vizsgálták csak. Azt tudjuk egyébként, hogy ugye álombogyó a neve, tehát ebből adódóan azért az egyik neve, tehát ebből adódóan kihat a pihentető alvásra is, de mondjuk, hogyha már egy olyannal akarnám összehasonlítani, tehát egy ilyen súlyos állapotban, amikor valaki nagyon nagy alvászavarral küzd, akkor 20-30-50 mg trietilenglikolt vontak ki, és gyakorlatilag ugye ez olyan nagy mennyiség, tehát ez így alapvetően egyébként a növényben nincs olyan nagy mennyiségben bent, tehát nagyon nagy százalékú kivonatot kell ehhez készíteni. Amit viszont ugye vizsgálni fogunk, amiről meséltem neked, azok pedig a szellemi teljesítményképesség. A módszer az volt, hogy 14 napon keresztül 250 mg kivonatot, asvaganda kivonatot adtak naponta kétszer a pácienseknek, és különböző módszerekkel vizsgálták azt, hogy milyen gyors a reakcióideje, mennyire gyorsan reagál arra, amit lát, és hogy ugye milyen gyorsá válik egyébként akár motorikusan is, tehát mondjuk így a keze vagy ilyesmi. Ugye, és mindjárt az első kísérlet az például arról szólt, hogy egy bizonyos időintervallumon belül, azt hiszem 60 másodpercen belül hányszor tud megnyomni egy kis billentyűzetet a páciens. És azt látod a legszélső, ez az új csapásos diagram alatt, hogy mennyivel csökkent a reakcióidő. Aztán a második diagram, a középső, az pedig ugye az egyszerű reakciót fogja mutatni. Az egy nagyon egyszerű dolog volt, az volt, hogyha mondjuk megjelenik egy bizonyos szó, például fiú a képernyőn, akkor kellett csak megnyomniuk a billentyűzetet, és akkor reagálni erre, hogy megjelent ez a bizonyos szó. Ugye ez egy ilyen egyszerű reakcióidő volt, hát itt egész komoly eltérés mutatkozik egyébként a placebo csoporthoz képest. És az utolsó ilyen hasonló jellegű reakcióidővizsgálat pedig az úgy működött, hogy például kétféle név jelent meg, mondjuk fiú meg lány, és akkor gyakorlatilag azt mondták nekik, hogy csak a fiúra szabad reagálniuk. És akkor azt vizsgálták, hogy mondjuk hányszor üt mellé például, tehát hányszor üt mondjuk amikor lány jelenik meg, akkor is rá a billentyűzetnek, és hányszor találja el, és még azt is mérték, hogy a megjelenéstől számított mennyi időn belül ugye reagál az emberke. Látod, hogy ez a mennyiségű asvaganda kivonat azért itt is egy nagyon szép csökkenést tudott eredményezni a reakcióidőbe. Na, egy kicsit utána tovább bonyolították a dolgokat, ahol már egy kicsit többféle dologra oda kellett figyelni, hogy például azt mondták, hogy szimbólumokat és számokat összepárosítanak, és akkor gyakorlatilag attól függően, hogy melyik szimbólum jelenik meg, az a hozzátartozó ugye számot kellett volna megnyomnia, kiválasztani az emberkének, tehát ez már egy elég komplikált művelet volt, és mégis láthatod a diagramon, hogy nagyon nagy mértékű a reakcióidőnek a csökkenése az asvagandás csoportba. Aztán csináltak még egy olyan vizsgálatot, ahol számok jelennek meg egymás után sorozatba, a képernyőnek azt hiszem a jobb széléről indulnak,
és csak akkor kellett megnyomni a gombot, amikor éppen az aktuálisan előre meghatározott számjegy jelenik meg a képernyőnek a sarkában. Itt is azért látható egy elég jelentős különbözet. És aztán pedig az utolsóban pedig kártyákat kellett válogatni, ott is meg volt adva az, hogy pontosan mik azok a sorozatok, amiknek az esetében reakciót kellett kifejteni a billentyűzeten. Szóval elég bonyolult kísérletsorozat volt, és látod, hogy eszméletlen jó eredményeket tudtak elérni azok, akik ezt a 2x225 mg kivonatot fogyasztották. Ugye a szellemi teljesítőképességre gyakorolt hatásáról ennyit szerettem volna elmesélni, szerintem elég meggyőzőek egyébként ezek az eredmények. Az izomerő növeléses módszernél 8 héten keresztül napi 2-szer 300 mg ashwagandha kivonatot adtak a résztvevőknek, és itt kétféle gyakorlatot végeztettek velük, tehát ez a kétféle gyakorlatra volt kihegyezve egyébként az izomerő növeléses feladat, fekvenyomásra és lábnyújtásra. És hát ugye a felső ábrákon, felső diagramokon, amit itt látsz, ott fogod látni azt, hogy volt a kiindulási állapotban, mekkora súlyt volt képes fekve kinyomni valaki, és az, hogy a gyakorlás során, ugye azért, mivel hogy ez alatt az idő alatt ugye egyre jobban, vagy tehát minden nap gyakorolták ezeket a gyakorlatokat elvégezték, ebből adódóan ugye növekszik mind a két csoportnak valamelyest ugye az izom, a súlyokra kifejtett ereje, tehát egyre nagyobb súlyokat tudnak ugye mind a két csoport felemelni. Igazándiból a különbségben van a lényeg, tehát hogy az ashwagandhás csoportnál ez a növekedés, ez 46 kg plusz volt, míg a kontrollcsoporté 26,4 kg volt a fekvenyomás esetén. A lábnyújtásos gyakorlatnál, ugye ott azért nem ekkora súlyokkal dolgoznak, de ott is elég erőteljes különbség volt, mégpedig 14,5 kg volt a növekedés az ashwagandhás csoportban, és 9,8 kg volt csak a placebo csoportban. És hát ugye nézték azt is, hogy mondjuk mennyiben változott meg a négyzetcentiméterre, tehát ugye azt mérték, hogy mennyire erősödnek ezek az izomcsoportok, amiket ilyenkor használtak, és nem azt mondom, hogy őrült látványosan, de azért látszik a combnál is egy változás, hogy egy picivel magasabban van az ashwagandhás csoportnál. Ahol igazán erőteljes volt a változás, az például a karnál volt, és hát ugye egy nagyon picit látszik csak szintén a mellkasnál, bár ugye ezek mindegyik, tehát ugye a comb is, meg a mellkas is elég nagy izomtömeg, és kicsit nehezebben mérhetők talán ezek a számok, hát a kerületet ugye, ahogy mérik, azért abból lehet valamire következtetni, de egyértelmű ettől függetlenül ugye a változás mértéke, hogy nagyobb az ashwagandha fogyasztóknál. És hát ugye, ami az érdekesség volt itt ebbe az egészben, hogy mi is az, ami ilyenkor azért, amikor erőt fejtünk ki, ami megnövekszik az embernél, hát ugye a tesztoszteron szint, és ugye ebben volt egy nagyon látványos változás, hogyha megnézed a következő diagramot, akkor egyértelműen látszik, hogy az ashwagandhás csoporté magasabb volt. Aztán ugye a bal szélére még egy dolgot kiemeltem, ugye ez a kreatinkináznak a mennyisége. Erről azt kell tudni, hogy ez amikor elkezdi a súlyzós edzéseket valaki, vagy bármilyen terheléses dolgot, akkor ugye ennek megemelkedik a mennyisége, hiszen ez a regenerációhoz egy elengedhetetlenül fontos anyag a szervezetben, az izmok regenerációjához, és ahogy szépen javul, egyre jobban állapotba kerül az izomzat, ugye lecsökken a mennyisége. És ugye ez ugye egyfajta sérülésekre adott reakció, meg azt mutatja, hogy mondjuk milyen gyorsan tudsz regenerálódni. De minél hamarabb és minél alacsonyabb szintre tud ez eljutni, annál gyorsabb a regeneráció, és ugye ezt fogod látni a B ábránál, hogy az ashwagandhás csoportében jóval alacsonyabb lett az idő előre haladtával a kreatinkináznak a mennyisége, tehát ők gyorsabban regenerálódtak, és nem kellett akkora mennyiségnek beáramolni innentől a testbe. Úgyhogy ha már egyszer izommunkát végez valaki, akkor ugye ebben is egy nagyon jelentős segítséget tud adni. És hát ugye itt össze van, tehát a végére beraktam azt az ábrát, ami ugye azt mutatja meg, hogy ezzel párhuzamosan, ahogyan ezt nőtt az izomtömeg,
ugye nagyobb mértékű volt a zsírvesztés. Tehát ugye ez adódhat abból is, hogy nagyobb izomtömeg, ugye még alvó állapotban is több energiát fog elfogyasztani, de egyértelműen látszik, hogy a beavatkozás előtti állapotban mondjuk a 21,6%-os testzsír lement 18-ra, a placebónál pedig a 22,5 20,48-ra. Tehát ugye a változás 3,47 volt az ashwagandhás csoportban, míg 1,52 volt csak a placebo csoportban. Na, ennyit szerettem volna összefoglalni neked most erről, hogy hogyan is néz ki ez az ashwagandha a szellemi teljesítmény fokozásában, illetve az izomerő fokozásában is. Ugye azt gondolom, hogy nagyon-nagyon látványos adatokat láthattunk megint, hogyha ilyesmiben gondolkodsz, vagy ilyesmiben szeretnél javítani a saját testi állapotaidon, akkor fogyaszt nyugodtan ezt a kis gyógynövényt, és ha hasonló adatokat szeretnél még hallani tőlünk, akkor kérlek, iratkozz fel a YouTube csatornánkra, és várlak legközelebb is egy videóval.